Kedves kolléganők, kedves kollégák, kérem szépen, hogy mindenki foglalja el a helyét, és akkor megkezdenénk a konferencia programját, hivatalos programját. Rendkívüli örömre szolgál, hogy ismét együtt lehet az a szakma, amelyet mi képviselünk ebben az országban. Ugye a mi szakmánknak nincs egy nagyon-nagyon széles és tágas köre, úgyhogy azt hiszem, hogy akik ebben a műfajban részt vesznek Magyarországon, azoknak a többsége itt van a konferenciánkon, néhányan persze hiányoznak. Mindig örülünk annak, hogyha új cégek, új résztvevők is jelentkeznek a konferencia hallgatói közé, meg előadói közé is. Úgyhogy most is ez a megtiszteltetés ért minket. Ezért úgy gondolom, hogy illik azoknak, akik nem ismernek, bemutatkoznom. Gyerkó József vagyok, a BKV nyugalmazott villamos infrastruktúra főmérnöke. Jelenleg külső szakértőként azért még teszek-veszek itt-ott ebben a szakmában. Néhány számadatot hadd mondjak el, Ödön rám bízta ezt a nemes feladatot, úgyhogy ismertetném azokat a számokat, amelyek úgy gondolom, hogy fontosak azért ahhoz, hogy megítéljük ennek a konferenciának a sikerességét és a haladását. 25 előadást fogunk meghallgatni az elkövetkezendő 2 napban. 123 fő jelentkezett a konferenciára, mint résztvevő. 31 cég képviseletében jöttek el meghallgatni az előadásokat. 5 cég vállalta azt, hogy kiállítja a termékeit, itt az előcsarnokban lehet ezeket látni. Én azt gondolom, hogy amikor valamikor a 2010 előtti évek végén, illetve 2010 táján mi 3-asban leültünk Zengő Ferivel és Pálmai Ödön urakkal, annak a gondolatnak a mentén, hogy hát tudtuk, hogy van már pályás összejövetel, tudtuk, hogy a bizberészek rendszeresen tartanak összejöveteleket. Hát jó lenne, hogyha az áramellátás is, a városi közlekedési áramellátás is össze tudna jönni egy ilyen konferenciára. Meg kell, hogy mondjam, nem is álmodtunk arról, hogy 13 év után, ugye 11-ben volt az első konferencia, 13 év után egyre növekvő létszámmal és egyre nagyobb érdeklődésre számot tartva tudjuk megtartani, és egyre méltóbb helyszíneken ezt a konferenciát. Annak idején Pécset kezdtük, aztán néhány alkalommal voltunk Harkányban, és hát ez most a második alkalom, hogy itt Bikalon egy ilyen méltó környezetben sikerül a konferenciánkat megrendezni. Én azt gondolom, hogy aki eljön ide, az mind olyan tapasztalatot és benyomásokat szerez, ami előrevetíti, hogy a következő konferencián is részt fog venni. Sajnos történt egy kis hiba az előtérben, ahogy Ödön felhívta a figyelmemet, már megelőlegezték a következő konferenciánkat, és ott már 8-ként szerepel a kiíráson, úgyhogy meg lehet tekinteni, ha valaki hibát keres a dolgokban. 7. alkalommal rendezzük, és én azt gondolom, hogy tényleg az állandó résztvevők, az állandó jól ismert arcok között mindig találunk újakat, és aki egyszer erre járt, az nagy valószínűséggel vissza fog térni erre a konferenciára. Nem szeretném nagyon húzni az időt, annyit még el kell, hogy mondjak, hogy érdemes a konferencia végéig itt maradni mindenkinek, mert tombolát is fogunk tartani az előadások befejeztével, ahol nagyon értékes nyereményeket lehet majd nyerni. 25 darab értékes nyereményt sorsolunk ki, és
hát ezt majd. Valószínű lesz közte elektromos kisautó, japán körút, nem tudom, tehát egy-két ilyen jobb dolog. Jó, hát persze természetesen ez a vicc kategória volt, de azt gondolom, hogy a meglepetés ereje az mindig ott van, hogy ja Istenem, mit húztak ki nekem. És akkor kezdjük meg a tényleges munkát. Szeretném felhívni az kedves tisztelt előadók figyelmét a time controlra. Eléggé zsúfolt a programunk, és nagyon jó, hogyha az időt úgy, ahogy elterveztük, nagyjából be tudjuk tartani. Az előadók figyelmébe ajánlom ott azt a kis monitort, ahol a hátralevő időt lehet figyelni, úgy ilyen oldalpillantásokkal néha érdemes odanézni, hogy mennyi időm is van még az előadásra. Tudom, hogy mindenki a legfontosabbnak a saját mondani valóját tartja, és erről akár órákig tudna beszélni, de hát egymást is meg kell, hogy hallgassuk, illetve az érdeklődést fenntartva mindenki a saját területéről fontos és érdekes dolgokat hoz a konferenciánkra. Annyi még, hogy a konferenciáról felvétel készül, az előadók, amikor jelentkeztek előadásra, akkor vállalták, hogy ez nyilvánossá tehető, tehát hozzájárultak a nyilatkozatban. Ha valaki mégis úgy gondolja, hogy ezzel nem kívánna élni, vagy szeretné eltitkolni a személyét itt a konferencián, az vagy most álljon föl és menjen ki, vagy pedig hát természetesen tudomásul tudjuk venni ezt a dolgot is, de hát én nem hiszem, hogy nagyon a világ tudomására jutna az, hogy itt a mi konferenciánkon mi minden hangzik el. Nagyon tartalmas elfoglaltságot kívánok mindenkinek. Én remélem, hogy jó előadásokat hallunk, és lesz alkalom ebédnél, vacsoránál, akár már tegnap esti beszélgetések során is barátkozásra, közös emlékek felidézésére, jövő megbeszélésre, úgyhogy hát rajta, és jó szórakozást kívánok mindenkinek. És akkor elsőként, hát ugye hozzá kell tegyem, hogy rendkívül változó világban élünk. Azt gondolom, hogy ezt a mindennapjaink során is megtapasztalhatjuk. És hát ilyen változások történtek a eddigi főszponzorunk, a Siemens életében is, és az a csapat, amelyik a vasúti áramellátással foglalkozik, az most egy új néven jelentkezett, és ugyanúgy vállalta, nagy megtiszteltetés számunkra, a további főszponzorációt, ezért hallgassuk meg ezekről a változásokról Zengő Ferenc úr előadását. Parancsolj fel, tiéd a szó!